Néha csak úgy végignézek az életemen, és rájövök, mennyi mindenért lehetek hálás. Az apró dolgokért és egy jó beszélgetésért, egy váratlan nevetésért, a kedvenc zeném első másodpercéért, és leginkább azokért az emberekért, akik bármilyen formában részei az életemnek. Talán most te is valami nehézségem mész keresztül. Talán vannak napok, amikor azt érzed, nem haladsz előre. De hidd el, minden egyes lépés számít. Még az is, ami bizonytalannak tűnik. Néha emlékeztetnünk kell magunkat arra, hogy mennyit fejlődtünk, és hogy a holnap új lehetőségeket hozhat. És ha elbizonytalanodsz, csak tudd, nem vagy egyedül. Mindig van valaki, aki gondol rád. Szóval ne felejtsd el, számítasz. Többet érsz, mint gondolnád. És sokkal erősebb vagy, mint hiszed. Nézd meg, én is csak fogom magam, és So